Détári, Sallai, Kardos, Garaba, Sándor Imre, a Gyúró, Disztl Péter, Hanich, Burcsa, Eszterházy, Varga, Nagy Antal. Itt pedig Tim, ez az őszhajú úr, aki kiment a képből, a pályaedző. Tim az csak a beceneve, de oly hosszú az igazi, hogy nem is kísérletezek vele. 1-0 tehát Magyarország javára. Az első félidő jó játéka után, kemény harcban, mégis nagyon sportszerű küzdelemben, mert már becsúsztak szabálytalanságok szép számmal, és mindkét oldalon, ne tagadjuk, de mégis érződik, hogy egyik sem, nem is jut eszébe egyik játékosnak sem a másik testi épségét veszélyeztetni. Hát eléggé bebugyelálták magukat ezek a fiúk, pedig becsület szavamra mondom, hogy a frankfurti mérkőzésen, ha nem is sokkal, de hidegebb volt, és most így a második félidő elejére teljesen kék lett az ég, kitisztult, egyetlen felhő sincs. Hát napsugár már nem igen érkezik be a stadionba, már itt lebukott a hátunk mögött, a tribünök mögé. Dajkát láthattuk egy pillanatra, hogy a cserejátékosok helyet foglaltak, még a zenekar távozik, úgy tűnik. Kovács Kálmán állt be, és egy brazil riporter már oda is ment hozzá megkérdezni, hogy hogyan tisztelheti az urat, mi néven, és nagyon rendesen a partvonal mentén a társaknak is elmondja. Kiprich helyett, aki azt hiszem a gólhelyzeténél a rugást követően kicsit húzta is a lábát, meg hát nem is baj, ha kis Kovács is átesik a brazilok, legalábbis a brazilok elleni tűzkerességen, mert egyébként már volt módja, alkalma. Tehát most Kovács és Eszterházy a két előretolt csatárunk, majd meglátjuk, cseréltek-e a brazilok. Egyelőre azt látom, hogy Sidney, Casagrande ott van, Renato ott van, Silas ott van, Alemán ott van, Elzo ott van, nem cseréltek. És Renato jön, hatalmas lendülettel, Garaba, de jól meghúzta. De már ott van Garaba, így kell lesz, fiúk, így bizony. Eszterházy kapja. Jól fordul le, ez nem lesz jó. Jóha! Majdnem jó lett, Leon kivetődött, és a kezéről került szögletre. Détári jön elvégezni a szögletrúgást az első negyed óra utolsó percében, nem sokkal ment mellé, még így sem, hogy belenyúlt Leon. Détári. Hanich. Sidney. Renato. Hamar keresztbe vágta, Sallai. Próbált belépni. Még az övé, Sanyi, remek. És az indítás se rossz, ha Eszterházy el tud vele menni! És el tudod, most kereszteznek, beadni Eszterházy, még ő! Üres a kapu, Kálmán! Gól! Gól! Kovács Kálmán! Na, ez már az igazi. Sándor Imre mezei is fölugrott, aztán gyorsan visszaül, megcsókolják. Remek. Sallai kaparta ki a gesztenyét és indított, aztán Eszterházy lódult meg, Mózer a nyomában. Ez a csel is jó, átfűzte, a lövésbe még belenyúl a kapus, és szerencsésen pattan egy védőről Kovács Kálmán elé. 2-0. Itt már eljött Eszterházy, ez a másik nézőpont. A keresztezőt még becsapja, és bravúrral tolja ki a labdát, ugyan kitolja Leon, de a védőről Kovács Kálmán elé kerül. 2-0 Magyarország javára. Burcsa teszi hátra, Varga és Disztl. 16. perc, második félidő, 2-0 Magyarország javára. Csak röviden sikerült, megint Renato. Mózer indul be. Gyere Péter! Nem jó!
most már szöglet. A lélegzetem is elállt, hogy nem jött kifelé. Sehogy sem akart kifelé jönni a labda. Ez nagyon meleg volt. Nem sikerült elrúgni, még szerencsénk volt, és innen is fölpattant a bevetődő Sallain, és így lett szöglet. Varga vágja ki. 18 perc telt el a második félidőből. Nyilvánvaló, hogy most aztán nagyon ráhajtanak. Silas indít, Renato emel be. Ez az Péter, ez az! Détárinak jó a labda, lehet jobbra. Úgy van, Esterházy. Müller, aki Gerd Müller iránti tiszteletből vette fel a Müller nevet, egyébként teljesen brazil nevű. Moser fejeli be, ott! Rúgjátok ki, úgy van. Tisztul Péter megint gyönyörűen húzta le a labdát. Kovács Kálmán indul. Détári, vigyázz, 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 Lajos! Nem sikerül. Most ezt a pár percet át kell gól nélkül vészelni, ha lehet, mert most nagyon hajtanak. Mülleré a labda. Ő is ma másodszor válogatott. Az új hullám, nagyon tehetséges. Elzó. Müller, nem Dida, bocsánat. Egyel előrébb áll Müller. Silas. Edson. Renato. Kovács Kálmán. Megszerzi. Kálmán, nem vacakolni. Nem is vacakol, eljön, csak sajnos kirúgja. A csele jó, az előreadás rossz. Mozog, alig-alig látni, alig nyúl labdához. Sellai. Esterházy indul meg, Alemán mellette. Esterházy meglódul, még ő. Partjelző mutatja, hogy szabadrugás. Alemán benyúlt, Esterházy két lába közé, szabadrugás a magyar csapat javára. Itt van. Hát ezt aztán nem is lehet elvitatni, olyan nyilvánvalóan lehetett látni. Hanich áll a labda mögé, Dida meglehetősen közel. Hanich kéri, hogy mérje ki valaki, Wörer érkezik, és mutatja, hova jöjjön a két tagú sorfal. Hanich Péter. De jó labda pedig! Lövés! Hú, ha bele tudott volna lépni Esterházy Marci. Hát ez is gólhelyzet volt. Kovács Kálmán teszi keresztbe, nem tudott belelépni. Igaz, hogy szorongatott helyzetben is volt. Müller. Renato. Varga szabálytalankodott. Renato sokkal jobban játszik, mint az NSK brazil meccs bármelyik brazil csatára azon a mérkőzésen. Már el is vétették, csak zavarni kell őket. Oh! De nagy labda! Menjél, Marci, menjél! Nem jó! Most jó! Most jó! Most jó! 3-0. Micsoda labdát adott Détári. Na most már mosolyog egy kicsit mosolyog a kapitány. A partjelző próbálja visszatolni az oldalvonal mellől a magyarokat, és lezavarni a szurkolókat. Micsoda labda volt! Détári egy kicsit korán lőtte, megnézzék meg majd a kifutó Leaba, de az már csak elébe tudta tenni, itt már nem lehetett vita. 3-0 Magyarország javára. Hát én nem akarom elkiabálni, de nagy örömünnep nem lesz Rióba ma. A 28. perc közepén mindez. És Détárinak olyan labdái voltak, hogy fantasztikus. Bocsánatot kérek, csak kicsit berekedtem. Müller, Sallaié. Csuhai. Burcsa. Hanichba belerúgta.
tomboló, mámoros, újongó, lelátó. Hol Mexikót kiabálnak, hol énekelnek. Ezt az itteni 70 000-et és azt hiszem jó sok milliót boldoggá tettek ma ezek a fiúk. Itt sokan vannak, Silász. Hú, ez gólhelyzet, les, nincs baj, lesen volt Casagrande, nagy lesen. Ha hagyja a társat egyedül, nincs baj. Ott van. Kardosé a labda. 3-0 Magyarország javára. És az utolsó 10 percen belül tudni, hogy a már többször emlegetett sajtóértekezleten tegnap Tele Santánát arról kérdezték, hogy mit tud a magyarokról, és akkor elmondott sok mindent, ami meglepő tájékozottságra utal. Aztán azt mondta, és Beckenbauer az NSK elleni mérkőzés után csak annyit mondott nekem, hogy szeretné fölhívni a figyelmemet arra, hogy a magyarok most jobbak, mint az NSK, mondta Tele Santana, és minden tudóan mosolygott hozzá, mint aki azt mondja, hogy hát érti, hogy Beckenbauer meg akarta csak őt ijesztgetni. Hát végül is az eredményjelző táblára nézve Beckenbauer állítása ugyan természetesen, mint minden ilyen állítás nem mérhető, de nem teljesen vad állítás. Közben Dida forgolódik, és Nagy Antal elhozza a labdát, miközben Sallaival viaskodott Dida. Hanich Péter sajnos hamar vesztette el ő is. Renato hátulról kapott egyet, igen, elnézést is kér Nagy Antal. Pieket, és Sallait indítja jobb szélen. Kapáslövés, szöglet, majdnem beesett. Leon a léc alól kotorta ki. Kovács Kálmán. Bizony, veszedelmes emelés volt, épp hogy kitenyerelte. 4,5 perc a hátralévő játékidő. Újabb magyar szögletrugás. 3-0-ás magyar vezetésnél. Détári, Eszterházi, Hanich, még ő! Visszapattanhat, lőd! Hoppá! Nem is sok hiányzott. Itt pattan vissza Hanich felé, aki félfordulattal rá is küldi. Nézem Détári. Varga? Igen. Hopp, szöglet. Leon, mint a lepkét, és úgy, de mérges. Hova álltok? Sallai. Kovács. Nagy Kovács. Tomboló közönség siker. Még talán ennek a hazadásnak is lesz siker, hiszen ezzel is az idő telik. Hát gyönyörű foci diadal ez. Tudjuk mindannyian, hogy néhány csillag hiányzik ebből a brazil csapatból, sőt azt is tudjuk, hogy ez a brazil csapat is a fölkészülésének elején tart, de azt is tudjuk, hogy nagyon készülnek már egy ideje. A játékosokat kivonták a bajnokságból, és a brazilok ellen nincs olyan évszak, nincs olyan alkalom, és nincs olyan összeállítás, hogy ne lenne csodálatos nagy diadal győzni. És a mieink már vetkőznek is. Mescsere középütt. Néhány szomorú brazil fiú már lefelé indul, a magyarok pedig boldogan az öltöző felé.